Köszöntöm kedves nézőinket, a Széchenyi Televízió szeptember havi első adását látják. Műsorunk elején, közügycímű rovatunkban dr. Bagó József jegyző úr tájékoztatóját tekinthetik meg az október 12-én esedékes önkormányzati választásokkal kapcsolatban. Ezt követően a hatékonyság növelő önkormányzati szervezetfejlesztés konferencia záró rendezvényén készült felvételeinket láthatják. Tisztelettel köszöntöm a Széchenyi TV nézőit, kedves választópolgárokat! Az 2014 választások éve és október 12-ére írta ki a köztársasági elnök a helyi önkormányzati képviselők és polgármesterek választását. Ezzel kapcsolatban szeretnék néhány fontos információt megosztani önökkel. A kiírás óta eltelt időszakban egy csomó feladat került végrehajtásra, amelyeknek kapcsán a jelölt ajánlások megtörténtek, a jelöltek nyilvántartásba vétele úgy szintén. 4 polgármester jelölt adta be a jelölő íveket, mind a 4-nek a jelölését a helyi választási bizottság nyilvántartásba vette. 27 képviselő jelöltette magát az önkormányzati képviselőválasztásra. Az ő jelölésük is elfogadásra került a helyi választási bizottság ülésein, valamint 9 nemzetiségi jelölt nyilvántartásba vétele is megtörtént. A jelölt ajánlások leadási határideje szeptember 8-a volt, 16 óra, valamennyien leadták határidőben. Ezt követően került sor 16 óra után a helyi választási bizottság ülésére, ahol ellentétben az eddigiekkel nem a névsor szerinti kerülnek föl majd a szavazólapra a jelöltek, hanem sorsolás útján került megállapításra a sorrend. Így a polgármester választásra a 4 jelölt a következő sorrendben fog szerepelni a szavazólapokon. Tehát elsőként a szavazólapon Juhász Ferenc független jelölt fog szerepelni, másodikként dr. Serfőzőné dr. Fábián Erzsébet Magyar Szocialista Párt és Demokratikus Koalíció jelöltjeként, Bárányné Márton Melinda független jelöltként, és Tájer László Fidesz Magyar Polgári Szövetség Kereszténydemokrata Néppárt. Mint mondtam, 27 képviselőjelöltünk van, ők sorrendben a következőképpen fognak szerepelni a szavazólapon. Makonyi Sándor Fidesz-KDNP, Gácsi Péter Jobbik Magyarországért Mozgalom, dr. Serfőzőné dr. Fábián Erzsébet MSZP Demokratikus Koalíció, Csukáni Szerémi Andrea úgy szintén, László Róbert MSZP-DK, Zsédei Lajos MSZP-DK, Tabáni Szeles Katalin Jobbik Magyarországért Mozgalom, Perce Nándor független, Kovács Antal független, Pásztor József MSZP-DK, Majoros István MSZP-DK, Borovszki Erika független jelöltként, Smelkó István Fidesz Magyar Polgári Szövetség KDNP, Kérnél Szabó Mária úgy szintén az ő jelöltjük, valamint Borda Tamás is, Tóth Zoltán független jelöltként, Bárányné Márton Melinda független jelöltként, Varga Béla Fidesz KDNP jelöltjeként, Juhász Miklós úgy szintén, Borik Albert is és dr. Harikné dr. Havasi Beáta is a Fidesz KDNP jelöltjeként. Bunder Irén MSZP-DK jelöltjeként, Magyarósi Péter, Juhász Ferenc, Rácz Csaba József, Bizi Zoltán független jelöltekként, és Antal Ferenc zárja a sort a szavazólapon majd az MSZP-DK jelöltjeként. Időközben egy visszalépés történt, amelyet a helyi választási bizottság tudomásul vett. Rácz Csaba József a jelöltségéről lemondott. A nemzetiségi jelöltek nél a helyi választási bizottság a következő sorrendet sorsolta ki. Lakatos Jánosé a Lungodom jelöltjeként kerül majd elsőként a szavazólapra. Rászné Tóth Ilona a következő, ő is a Lungodomnak a jelöltje. Úgy szintén Csóka Mária és Rácz Attila is. Őket követi Rácz Csaba József a Roma Polgári Tömörülés jelöltjeként, Bogdán András Lungodrom, Rácz Csaba Rihárd Roma Polgári Tömörülés és Rácz Julietta is, és 9-ként Ráczné Baranyi Georgina,
ő is a Lungodon jelöltjeként. Szeptember 15-én 10 órakor lesz a helyi választási bizottság következő ülésen, amelyen a szavazólapok adattartalmát fogja jóváhagyni. A szavazólap, amely jóváhagyásra kerül, ez fog majd a választópolgárok kezébe kerülni a választás napján, október 12-én. Amennyiben időközben a jelöltek névsorában változás történik, nyilván erről tájékoztatni fogjuk a tisztelt választópolgárokat, illetve akár a választás napján, akár már azt megelőzően tájékoztatást fogunk nyújtani erről. Fontos megjegyezni azt, hogy ez a választás ellentétben az eddigekkel 5 éves időtartamra fog szólni. Ugyancsak fontos kiemelni azt, hogy a jelöltek, illetve a jelölő szervezetek a helyi választási bizottságokba delegálhatnak személyeket, szavazatszámláló bizottságba 2-2 főt, a helyi választási bizottságok pedig 1-1 főt lehet delegálni. Nekik a feladatuk nyilván a helyi választási bizottság munkának segítése, és hát elsősorban a jogszerűség és a szabályszerűség betartása. 2 alkalommal fog sor kerülni a választási bizottságok, illetve a helyi választási iroda dolgozói, illetve munkatársai részére oktatásra. Ezekről úgy szintén írásban értesítjük a választási bizottság delegált és választott tagjait is. Széchenben ugyanúgy, mint az elmúlt 2 választáson, 6 szavazókörben lehet szavazni, és most nemzetiségi szavazatszámú bizottság is fog működni, tehát ez lesz a 7. választási szavazatszámú bizottság. Itt csak akik a nemzetiségi névjegyzékbe felvételőket kérték, azok szavazhatnak, és a Széchenben roma nemzetiségi választásra fog sor kerülni. Fontos megjegyezni azt, hogy aki egészségállapotánál fogva nem tud a szavazáson megjelenni, ő igényelhet mozgóurnát. Mozgóurna igénylésre a választás megelőző második napon 16 óráig van lehetőség a helyi választási irodánál, ezt követően a választás napján 15 óráig a szavazatszámláló bizottságnál kérheti a mozgóurna, vagy jelentheti be a mozgóurna igényét. Azt is fontos megjegyezni, mivel 4 polgármesterjelöltünk van és 26 képviselőjelöltünk, hogy érvényesen szavazni polgármesterjelöltre 1 személyre lehet, önkormányzati képviselőjelöltekre pedig összesen 8-ra. Aki ennél kevesebben szavaz, azoknak a szavazata valamennyi érvényes, amennyiben viszont többre, tehát véletlenül 9 név kerül beixelésre, akkor a szavazólap érvénytelen lesz, és valamennyi szavazat elveszik a választópolgárnak. Nemzetiségi önkormányzati képviselőt 4-et választunk, tehát a 9-ből 4 név mellé tehető a megfelelő helyre X vagy plusz jel, így ezek a szavazatok lesznek majd érvényesek. A választás október 12-én reggel 6 órakor kezdődik, ugyanúgy, mint az eddigi választások, és 19 óráig tart. Az első választópolgár aláírja az ellenőrző lapot, amelyet elhelyeznek a választási bizottság tagjai, illetve a szavazatszámláló bizottság tagjai a mozgóurnában. Ezt követően indul gyakorlatilag a választás, és hát természetesen egész nap várjuk a tisztelt választópolgárokat. Én kérem, hogy ugyanolyan fegyelmezetten és jogszerűen, mint az elmúlt 2 választáson jelenjenek meg és szavazatékkal támogassák jelöltjeiket. Egyúttal szeretném felhívni a jelölő szervezetek figyelmét is, hogy ugyan a választási kampány 12-én is tart, tehát 19 óráig tart a választási kampány, azonban ennek van egy térbeli korlátja, ugyanis a választásra szolgáló helyiség bejárható számított 150 méteren belül választási kampánytevékenység nem folytatható. Eddigiekben sem volt probléma, én remélem, hogy a helyi önkormányzati képviselők és polgármesterek választásán is tudjuk tartani ezt a jogszerű állapotot. Köszönöm szépen a figyelmet, és várjuk Önöket szeretettel a választáson.
Jónak, tisztelettel, szeretettel köszönjük mindenkit. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, annak meg külön örülök, hogy ilyen nagy számban jelennek meg ezen a mai záró konferencián. Egy szervezetfejlesztési folyamatról van szó, mely ez év áprilisában indult, és hát hamarosan záródni fog. Nagyon sok résztvevője volt ennek a programnak, szereplője, például az önkormányzati hivatal munkatársai, vezetői, kapcsolódó intézmények vezetői, munkatársai, partnerek, képviselői, a lakosság meg volt kérdezve több kérdőíven keresztül, tehát sok-sok szereplő, és volt egy szakmai stáb, amely közreműködött szintén ebben a szervezetfejlesztési folyamatban. Az interjúk, a műhelyi munkák megszervezésével, a kérdőívek összeállításával, annak elemzésével, maguknak a tanulmányoknak minden egyes feladathoz kapcsolódott egy összefoglaló tanulmány, ezeknek a megírásával, javaslatok tételével. 3 szervezetfejlesztési program valósult meg Széchenyi város önkormányzatánál. Pályázott a szervezetre, elnyerte, valamikor április elején indult maga ez a folyamat, különböző feladatokat tartalmazott, leginkább a fókusza az új törvényi változásoknak való megfelelés, a szervezet belső működésének a hatékonysága az emberi tényező vonatkozásában, de a jogszabályoknak való megfelelés vonatkozásában is. Egy egyszerű állampolgár vagyok, akkor mit várok el én bármelyik hivataltól, pláne a mostani, bármennyi nevében mondhatom, a mostani életritmusunkat figyelembe véve. Kicsit más az életritmusunk szerintem, mint volt szüleinknek, vagy mondjuk nekünk is 10-20 évvel ezelőtt. Én azt várom el egyszerű állampolgárként bármelyik hivatalba bemegyek, hogy gyorsan fogadjanak, lehetőleg azonnal, és gyorsan is elintézzék az ügyemet. Legyen szó az a munkahogyi központban, legyen szó az egészségügyi téren, legyen szó a rendőrségen, szerintem mindenki ezt várja. Azonnal fogadjanak, sőt, ha lehet még egy kicsit gyorsabban. Interjúk készültek, műhelymunkák, többféle kérdőív ment ki, az eredményeket elemeztük, és levontuk a tanulságokat. A fő üzenet az, hogy egy példaértékű működésről van szó. Néhány helyen azért fejlesztési lehetőségeket lehetett azonosítani, de egy alapvetően jó működésről volt szó. Egy külső stáb segítette ezt a folyamatot, mi vettünk részt ebbe segítőként, közös gondolkodóként. Szeptember 1-ével valamennyi oktatási intézményben kezdetét vette a 2014-2015-ös tanév a szülők nagy örömére. Természetesen valamennyi tanévnyitón ott jártunk. Játszottam és ugráltam, szaladgáltam, bringáztam. Halacskákkal versengve úszkáltam a tengerbe. Homokváron összedült, a sárkányom elrepült. Nincs már minek maradnom, van helyette más dolgom,
Nagy vagyok már iskolás, kezdődjön a tanítás. Hangosabbak ma az utcák, gyerekektől népesek. Valahogyan még a nap is szebben ragyog, fényesebb. Izgatottan várt a napra minden kezdő kisdiák, az iskola előttük is kitárjam a kapuját. Megtanulnak betűt vetni, a tétova kiskezek, csengő-bongó szép szavakkal telnek majd a füzetek. Ma, amikor útnak indul a sok kicsi iskolás, kívánjuk, hogy öröm legyen számukra a tanulás. Ferenc pápa azt írja nekünk, hogy az egyház nem menedékhely szomorú emberek számára, az egyház az örömháza. Akik szomorúak, örömre lelnek benne, megtalálják benne az igazi örömöt. De az evangéliumnak az öröme az nem akármilyen öröm. Az abból fakad, hogy tudjuk, Isten befogad bennünket és szeret. Intézményünk ünnepélyes tanévnyitó műsorát követően a mai nap, szeptember 1-én, hétfőn a plébánia templomunkban, a Veni Sancte Szent Misével kezdtük meg a tanévet, kérve Isten áldását intézményünkre és a benne munkálkodókra. 550 kisdiákkal és 170 óvodással indítjuk ezt az évet, amely reméljük zökkenőmentes lesz, és mindenkinek az örömére fog szolgálni. Ezen munkálkodtunk vezetőtársaimmal a nyár folyamán, az augusztusi hónapban, hogy elékészítsük a tanévet, és nagyon úgy néz ki, hogy zökkenőmentesen tudjuk megkezdeni, minden pedagógus rendelkezésünkre áll, tudjuk biztosítani a szakos ellátást, elkészült az órarendünk, az éves munkatervünk, amelyben meghatároztuk az előttünk álló feladatokat. 1 év van az intézmény háta mögött, és levontuk ennek az 1 évnek a tanulságait, hiszen a sok-sok dicséret mellett természetesen értek bennünk kritikák is, nem mindent sikerült elfogadtatni a szülőkkel, és ezekből kiindulva az iskola munkarendjén is változtattunk, ahogy ezt a tanévnyitó műsor keretén belül is már említettem, új csengetési renddel kezdjük meg az idei tanévet. Tanulók itt iskolában eltöltött idejében továbbra is kérjük őket, hogy ügyeljenek a tisztaságra, a rendre, de már nem nekik kell majd felmosniuk a tantermeket. Újra gondoltuk és újra szervezzük a tanulószobai foglalkozásokat is, hogy még hatékonyabban teljen el az a 2 óra, amit a tanulók itt 2-től 4 óráig eltöltenek az intézményünkben. Ezek azok az alapvető változások, amelyekkel nekikezdünk az idei tanévnek. A nyár személyi változásokat is hozott intézményünk életében. Elköszöntünk iskolánk igazgatójától, Kovalcsik tanár úrtól, valamint Magyarósi Attila tanár úrtól, aki eddig a biológiát tanította. Több új kollégát vettünk fel, akik növelik és erősítik egyben nevelőtestületünk kollektíváját. Az alsós munkaközösség 3 tanítónénivel bővült, Lukács Linda, Kalmárné Lőrinc Viktória és Csókási Csabáné tanárnőkkel. A földrajz és biológiát Vágvölgyi Péter tanár úr fogja tanítani, és óraadónként alkalmazzuk Antal Ferenc, Szalai Boglárka, valamint Károsi Csabáné tanárunkat. Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, az Úr legyen veletek! Kedves gyerekek, Isten hozott benneteket. Fontos, ahogy tegnap is mondtam az évnyitón, hogy a legfontosabb dolgokról sose feledkezzünk el az életben, és amikor belekezdünk valamibe, akkor ezt mindig tudjuk oda tenni a Jóistennek, oda ajánlani neki, kérni az ő segítségét, hiszen még mielőtt bármit tennénk, tulajdonképpen így dől el mindaz, ami igazán számít. Úgyhogy ebben a Szent Misében kérjük a Szentlélek segítő kegyelmét erre a tanévre, ajánljuk Jóistennek önmagunkat,
szeretteinket, tanárainkat, hogy mindannyian növekedhessünk, elsősorban a szeretetben, aztán a tudásban és a többi dologban is. Örömömre szolgál, hogy számos felújítási munkálatokról is számot tudok adni, amely megvalósult a nyár folyamán, illetve ezek közül jó néhány még mindig folyamatban van. Fönt a tetőtérben 3 tantermünknek a közepén oszlopok nehezítették a mindennapos oktatást. Ezeknek az oszlopoknak a kiváltásával egy áttekinthetőbb, nagyobb létszámú tanulói csoportok befogadására is alkalmas osztálytermeket sikerült kialakítanunk. Szintén a tetőtérben elhelyezett informatika szaktantermünk gépállományát is bővítettük 5 új számítógéppel, amely lehetővé teszi, hogy a nagy létszámú 34-35 fős osztályaink is csoportbontásban úgy tudják tanulni az informatikát, hogy minden tanuló gép előtt ül. Új szaktantermeket alakítottunk ki. Az egyik a technika tantár, amely csoportbontásban tanítunk egy külön szaktanteremben, a másik pedig, hogy a tanulói laptopokat elhelyeztük egy olyan tanteremben, amelybe bármely osztály és bármely tanító és tanár előzetes bejelentkezés alapján felviheti a tanulókat. Folyamatban van egy nyelvi labornak a kialakítása is. Nem csak a tetőtérben történtek felújítási munkálatok, hanem az intézmény földszintjén, illetve az első emeleten is. Néhány teremben megvalósultak a festési munkálatok, illetve a mellékhelységeknek az egészségügyi festése, kimeszelése. Csinosítottuk az aulánkat, felújítottuk a tornatermeknek a padjait. Mindezek a változások örömünkre szolgálnak, és tervezzük természetesen, hogy az idei, illetve a következő tanévben ezeket a felújítási munkálatokat tovább fogjuk folytatni. Folyamatban van egy 16 kamerás térfigyelő rendszernek a kialakítása is, valamint elkezdtük a neonoknak a cseréjét. 50 a szemet bántó, vibráló neon cseréje zajlik majd az elkövetkező hetekben, és reméljük, hogy a szülők részéről már az előző tanévben felmerülő igényeket, illetve ezt a nagy problémát sikerül megoldanunk. Reméljük, az intézményünkben bekövetkezett változások mindenki megelégedését fogják majd szolgálni, és valóban egy örömteli, felhőtlen és mosolygóssal teli tanévnek nézünk elébe. A nyár az elrepült, a villanytrótra fecskelült. Készül már lassan messzire, talán a világ végére. Szállnak a napok, mint a szél, kerengve hull már pár levél. Nekem is mindjárt menni kell, nem cserélnék most senkivel. Táskámban könyvek, füzetek, vár rám egy pad és sok gyerek. Számok, betűk és dallamok. Szervusz iskola, itt vagyok!
A mai napon, szeptember 1-én a második Rákóczi Ferenc általános iskola, gimnázium és szakközépiskolában is megkezdtük a 2014-15-ös tanévet. Túl vagyunk egy szép és színvonalas műsoron, amit az alsó tagozatosok adtak nekünk a tanítónénik vezetésével. Az idén nagyon örülünk neki, hogy szóló első osztályt tudtunk indítani, ahol a gyerekek angolt fognak tanulni, illetve a heti 5 testnevelés óra mellett megpróbálunk még további 2 testnevelés órát beilleszteni az órarendjükbe. A nyár folyamán új kollégák is csatlakoztak a tantestületünkhöz, segítségükkel a szakos ellátottság csaknem 100%-os lett. A nyáron történt szerkezeti átalakítás az intézményünkben. A Nógrád szakáli gyerekek Ludányhalásziba fognak iskolába járni ettől a tanévtől, míg Nagylócon a szülők kérésére az 5. és 6. évfolyamos gyerekek ott helyben a Nagylóci iskolában fognak járni az alsó tagozattal együtt. 6 szólóosztályt tudtunk így indítani, ahol 71 diák kezdi meg ezt a tanévet. A jövő héttől kezdődnek a délutáni foglalkozások, indítjuk a tanulószobát, a sportköröket, a csipkekészítő szakkört, énekkar és furúja szakkört, táblajáték szakkört, folytatódik a dobdakosárba program, illetve az alsósok számára a lovaglás. Egy negatívumról is sajnos be kell számolnom, az iskolai büfé egyelőre nem üzemel, úgyhogy várjuk a jelentkezőket, úgy tudom, hogy az önkormányzat meghirdette, úgyhogy bízunk benne, hogy rövidesen ezt is be tudjuk indítani. Mindenféle fontos dolgok jutnak az eszembe, hogy például az iskolában van-e medence, szünetben szabad-e felmászni a fára, van-e gesztenyefa beállni a alája, ha egy kicsit is esik a langyos nyári eső, vagy mindenkinél lesz a udvaron eset. Valahol kedves, ügyes, gyanús néni, aki van segít a cipőmet bekötni, tanító néni szeret majd engem, ha jól tudom, a leckén lepuszilgat engem, megfogja a kezem, sétálni megyünk, s tanutánus eljöhet majd velünk. Milyen is az igazi nincs. Előttünk álló 181 tanítási naphoz a kollégáimnak és a diákoknak sok sikert kívánok. A 2014-15-ös évet kisebb létszámmal kezdjük valamivel, mint a tavait. Megváltozott kicsi az iskolánk profilja, a szakminisztériumhoz kerültünk, mint fenntartóhoz már az elmúlt tanévben. Ez azt eredményezte, hogy az iskolánk profilját ehhez kellett igazítanunk. A szakácsképzésünk teljesen kifutóba került. Gyakorlatilag idén már nem indítottunk szakácsokat. Az informatikus képzésünk is kifutóban van pillanatnyilag. Mezőgazdasági szakmákat képzünk továbbra is.
Ez eredményezett egy ideiglenes létszámcsökkenés most ebben az évben, ami majd vélhetőleg az évek során vissza fog állni egy egészséges, normális szintre. Ezen kívül változatlan tantestülettel és változatlan odaadással fogtunk hozzá ehhez a tanévhez. Ugyanúgy, mint ahogy a diákok is, mi is vegyes érzelmekkel természetesen, mint ahogy mindenki hozzááll általában a tanévkezdéshez. Egy új iskolába kerültetek. Új közösség, ez nyilván egy csomó kihívást fog a számotokra jelenteni. Be kell illeszkedni, meg kell találni itt a helyeteket. Ez egyrészt egy kihívás, de ezt fogjátok fel úgy, mint egy lehetőséget. Kikerültetek abból a környezetből, abból az osztályból, ahol voltatok, ott bekerültetek ti valamilyen skatujába. Most tudtok egy tiszta lappal indulni. El kell azon gondolkodni, hogy mit is akartok magatokkal kezdeni, és itt ebben az iskolában valahová egy kicsit magasabbra törni, mint ahol esetleg eddig voltatok, egy picit többet akarni magatoktól. Nyilván a nyár sem telt el munkanélkül, itt építettük, szépítettük az iskolán környékét, aki itt eljön a városban előttünk, az látni fogja, hogy térkövezzük az iskola előtti részt, a parkot rendbe tettük, némiképp azért egy szebb képet próbálunk majd mutatni ebben az évben. Folyamatban van még a dolog, de ez úgy tűnik, hogy néhány héten belül egy végleges formát fog ölteni itt az iskolánknak, itt ez az első része. Úgyhogy ezzel szerencsére előre tudtunk lépni, köszönet ezért a városnak is, hiszen ők is hozzájárultak ahhoz, hogy ez az egész projekt létre tudjon jönni. Tulajdonképpen így külcsínileg ez, ami így látványos és feltűnő, egyébként az eddigiekhez hasonlóan működünk, és nagy változások nálunk nincsenek. Vélhetőleg a szokásos ütemben fogjuk tudni a tanévet végigvinni. Szeptember első hétvégéjén került sor a Nemzetközi Tűzoltóhidak elnevezésű rendezvényre, melynek keretein belül főző- és tűzoltóverseny, valamint kulturális és sportprogramok várták az érdeklődőket. Szép jó napot kívánok minden látogatónak, kedves vendégeinknek, képviselőknek, az önkéntes és hivatalos tűzoltóknak, és persze nem utolsó sorban a kedves versenyzőknek. Engedjék meg, hogy a szervezők és az együttműködő partnereink nevében nagyon nagy szeretettel köszöntsek mindenkit az 5. évfolyam Nemzetközi Tűzoltóhidak rendezvényén. Srdečne privítala na jubilejnom 5. ročníku podujatia Medzinárodné hasičské mosty. A mai tűzoltó délutánunkat bogrács gulyás főzőversennyel kezdtünk el, amelyben 12 csapat vesz részt, szlovák, valamint magyar részről.
és a gulyást önöknek főzik, természetesen közelebb lehet menni és kóstolni. A gulyásokat egy szakmai zsűri is kóstolja majd meg. Rengeteg programmal vártuk a kedves vendégeket, úgy mint gulyásfőző versennyel. Sok-sok gyerekprogram van, például ugrálóvárak, körhinta, itt van a Izolda gyermekjátékok. Ugyanúgy ki lehetett próbálni az alpin technikával leereszkedni a hídról. Most éppenséggel egy tűzoltó verseny folyik a Ipoly kupaért, és még ami a csúcspontja lesz ennek a rendezvénynek, az a nemzetközi vízhidak, vízból csinálva a Ipoly folyó felett, ilyen híd is, ami meg lesz világítva. Ötödik alkalommal kerül megrendezésre a Nemzetközi Tűzoltóhidak nevű megrendezés, ami második alkalommal itt Pőstény puszta területén. 2014. július 1-én megalakult a Széchenyi katasztrófavédelmi őrs, és a nagy közösséggel szeretnénk megismertetni magunkat, ezért veszünk részt ezen a rendezvényen. Elsősorban az önkéntes tűzoltó egyesületek számára, vagyis az ő kezdeményezésükből van ez a nemzetközi rendezvény. A lakosok, illetve az itt a településen, a környezetben élő személyek ugye nagyobb biztonságban érezhetik magukat ezzel kapcsolatban, hogy ennyi önkéntes egyesület van a területen, és ugye mi most már így Széchenyi katasztrófavédelmi őrsként ugye nagyon nagy segítséget kapunk tőlük, illetve ők is nagy segítséget kaphatnak tőlünk. Szeptember 9-től egészen október 5-ig várja a látogatókat az idén 25. alkalommal megrendezett Zománc művészeti alkotótábor időszaki kiállítása a Kubinyi Ferenc Múzeumban. A kiállítást Tarnóci László újságíró nyitotta meg. Jaj, de szép, gyönyörű! Hát ez nagyon tetszik, mondják az emberek, s hosszan nézegetik. Szemed, ha békésen elidőzik rajta, jusson majd eszedbe az, hogy ki alkotta. Ő az ember, aki szépre, jóra képes. Ám de tudjuk, hogy az ideje véges. Ezért soha ne légy késelkedő, sem önmagadban mindig kételkedő.
Alkoss bátran, s mutasd meg másoknak, hát tőlük is kedvet kapnak. Hasznosan telnek el így percek, órák. Társak és barátok, meglásd, mindazt mondják. Ügyes vagy, csak így tovább. Nem hiába éltél. Magadnak és másoknak örömöt szereztél. 25. alkalommal kaptunk lehetőséget a tábor megrendezésére. A Wamsler SE háztartástechnikai RT már a kezdetektől fogva támogatja a kezdeményezést. Tulajdonképpen tőlük kapjuk az anyagot, a lemezeket, a festéket, kiégetési lehetőséget. Egy hetet alkothatunk a gyár területén belül. Vidékről jövők még a Salgóbányai vendégházukban is szállást kapnak díjtalanul. Úgyhogy nagyon jó lehetőség, mindenki saját elképzelése szerint alkot, és nagyon örülünk, hogy most már másodszor kaptunk itt helyet a nyáron készült műveink bemutatására. Nagyon szép hely ez a múzeum, de tényleg rangos kiállítást tudunk rendezni. Az idén nagyon sok fiatal is részt vett a táborban, ők már képzőművészeti egyetem hallgatói is, van végzettek közül, úgyhogy 20 évesek nagyon nagy kedvel jöttek, a meghívást elfogadták. Ugyanakkor törzsgárda tagok is vannak, már régóta, kezdetektől fogva itt dolgozunk. A tűzzománc nagy lehetőséget ad különféle technikák kipróbálására, alkotására. Vannak csendéletek, vannak akik a madarak festését szeretik, vannak olyanok, akik elvontabb témában az anyag adta lehetőségeket készítik. Megadni témát nem lehet ebben, mondjuk a természet adta modellek után lehet elképzelés szerint a tűzzománccal dolgozni. Nagyon örülök ennek a kiállításnak, úgy érzem, jól sikerült. Most már másodszor voltunk Széchenyben, és örülök, hogy Szécheny városa adott helyet megint a múzeum, ez a gyönyörű környezet a kiállításnak. Én 5 éve kerültem be ebbe a csoportba, előzőleg kb. 10 éve a Salgótarjáni tűzhelygyárban dolgozó művészekkel kapcsolatot építettem ki, majdnem mindenkinek készítettem kiállítást a Széchenyi Gimnázium Benzur galériájában, innen az ismerettség, és 5 éve kerültem be a csoportba. Nagyon jó hangulatúak a tábor napjai. Eleinte 2 hétig jártunk, most már egy picit kevesebb az idő. Milyen ez a jó hangulat? Családias, oldott, fiatalok, idősebbek, teljesen egyetértésben, közösségben vagyunk ott. Beszélgettünk, megnézzük egymás alkotásait, figyeljük, átvesszük, kipróbáljuk a másik technikáját, beszélgettünk közben. Minden évben a tábor ideje alatt van egy baráti találkozónk is kint Salgóbányán, ahol szalonnát sütünk, beszélgettünk, megvendégeljük egymást, tehát nagyon-nagyon jó a hangulat. Én úgy érzem, hogy a csoport tagjai között nincs rivalizálás, mindegy, hogy milyen korúak vagyunk, szívesen segítünk a másiknak, kölcsönadunk eszközöket, segédeszközöket, gondolok. Kipróbáljuk azt, amit a másik készített, hiszen ez a tűzzománc, ez egy... Van, aki nem szereti, azt mondja, hogy nagyon merev és hideg technika, hogy messze áll a festészettől és a grafikától, de én ezt kétségbe vonom. Nem csak 1000 színű az a por, amivel dolgozunk, amit ráégetünk 800 fok felett a vasra vagy a rézlemezre, hanem maga a technika is, az alkalmazás módja is 1000 színű, nem beszélve a témáról. Van, aki grafikus eszközökkel dolgozik, van, aki karcol, van, aki rászitál, van, aki egymásra tesz különböző rétegeket. A por is minden évben más, amit kapunk, és amikor kiég, megint más lesz. Nem biztos, hogy olyan, mint amilyet mi elképzeltünk, de lehetőség van újra és újra átfesteni, átgondolni, és kipróbáljuk a másikét is. Hogyha tetszett az, amit ő készített, akkor mi is kipróbáljuk, és nincs olyan, hogy ezt én csináltam, ne próbáld ki, ne utánozz, mindannyian tudjuk, hogy
hogy azt a másik készítette, de kipróbálni olyan érdekes. És az, hogy jó indulaton segítünk egymásnak, ez külön öröm. Én úgy érzem, hogy ez egy nagyon jó közösség, és a termés is mutatja, tehát a kiállítás anyaga, hogy mennyire sokféle módszerrel dolgozunk, sokféle témában és sokféle méretben. Az 5x5-östől az 50x70-esig, tehát nagyon-nagyon sok a méret és sok a téma. A virágtól a természeti képekig, az üvegszemcsékből kirakott mozaikszerű képektől kezdve nagyon-nagyon sokféle, és éppen ez a szépsége, ez az érdekessége. Azon kívül nem kell annyira védeni sem üveggel, sem a hőmérséklettől, párától, bárhová elhelyezhető, és úgy érzem, hogy érdemes ezzel dolgozni. Köszönet érte a gyárnak és a gyár dolgozóinak, hiszen nagyon kevés olyan üzem van, amelyik helyet ad a művészeknek, ráadásul úgy, hogy nem fizetünk érte, illetve képekkel fizetünk, cserébe kapjuk a helyet, kapjuk az anyagot, kiégethetjük. A műhelyben, illetve a gyárban lévő dolgozók is mindig nagyon segítőkészek, és nagyon jó kapcsolat alakult ki az ott dolgozókkal is. Szinte baráti tényleg velük is a kapcsolatunk, és eltűrik a művészeket maguk között. Nagyon olyan is, aki dolgozók között olyan, aki feljön és megnézegeti, hogy mit alkottunk, és van olyan is, akinek megtetszik, és ő maga is kipróbálja. Tehát ezzel valahol értékét növeljük a művészetnek, hogy érdemes kipróbálni, és amit ők a mindennapi használati eszközöknél, kályháknál, tűzhelyeknél készítenek, azt így is lehet alkalmazni művészi módon. Olyan is volt, aki azt mondta, hogy tönkrement a tűzhelye, ide adja nekünk a tetejét, és alkossunk rá valami szép alkotást, mert sokkal szebb lenne a konyhája, és volt, aki ki is próbálta a saját tűzhelyén, és valóban be lehet vinni a mindennapi életbe, azon kívül, hogy művészeti alkotások is születnek. Élő Egyház című rovatunkban a Váci Egyházmegye által készített felvételeket láthatják. Részlet Szent Máté evangéliumából. Ha testvéred vétkezik ellened, menj és figyelmeztesd őt 4 szem közt. Ha hallgat rád, megnyerted testvéredet. Ha azonban nem hallgat rád, védj magad mellé még 1 vagy 2 társat, mert minden dolgot 2 vagy 3 tanú szavával kell igazolni. Ha rájuk sem akar hallgatni, mondd meg az egyháznak. Ha pedig az egyháza sem akar hallgatni, legyen számodra olyan, mint a pogány és a vámszedő. Bizony mondom nektek, mindaz, amit megköttök a földön, meg lesz kötve a mennyben is, és amit föloldotok a földön, föl lesz oldva a mennyben is. És bizony mondom nektek, ha a földön 2 egyetértésben kérnek valamit, bármi legyen is az, megkapják atyámtól, aki a mennyben van. Mert ahol 2 vagy 3 összegyűlnek az én nevemben, ott vagyok közöttük. Az első emberpár bűne óta mennyire elhatalmasodott a bűn a világban. A bűn indítéka az önzés. Emiatt felejtjük el Jézus aranyszabályát, amikor Jézus azt kéri tőlünk, hogy azt szerint bánjunk embertársainkkal, ahogy szeretnénk, hogy velünk is bánjanak. Jézus tudja leginkább, hogy bűnösök vagyunk, és számos alkalommal vétünk egymás ellen, mind szavakkal és tettekkel. Ennek orvoslására azonban olyan megoldást is kínál, amivel helyrehozható az emberek közötti nézeteltérés, visszaállítható a béke, illetve fokozatokat állít fel arra az esetre, amikor a vétkes nem partner a béke helyreállításában. Jézus itt nem a vétő félnek ad útmutatót, nem az ő szemszögéből láttatja a megoldást, hanem éppen a vétlen fél oldaláról. Nem ad neki szabad kezet a megtorlásban, csak a béke irányában tehet lépéseket. Jézus nem akarja, hogy
a bűnre, bűnnel válaszoljunk. Saját értékrendjét kínálja a megoldásnak, és nem egyformán áll a bűnösökhöz. Szent Lukács evangéliumában olvassuk, ahogyan viszonyul Jézus a bűnbánó asszonyhoz, amikor az könnyeivel áztatja és hajával törli lábát. Ez az asszony nem szégyelli kimutatni a bűnei fölött érzett fájdalmat és a bocsánatkéréshez az alázatot. Jézusnak őt már nem kell megintenie. Szükségtelen volt figyelmeztetnie, milyen romboló a bűn, hiszen könnyei elárulták, hogy magától is eljutott ennek fölismerésére. Jézus nem csak alázatos, hanem sokszor kevés bűnösökkel is találkozott, akik provokálták őt, akik ítélkeztek embertársaik fölött, mert az ő bűneik a többiek előtt titokban maradtak. Ő sosem ment el mellettük anélkül, hogy ne akarta volna felnyitni a szemüket, de leginkább a kevésségük volt az akadály ebben. Jézus a farizeus és a vámos példabeszédével mutatja be, hogy milyen súlyos a gőg, és milyen nagy kegyelem az alázat. Vagy gondoljunk arra, amikor a farizeusokat fejére meszelt sírokhoz hasonlítja, akik kívülről szépek, de belülről tele vannak mindenféle undoksággal. Ezt hallani nagyon sértő lehetett számukra, mégsem indította őket megtérésre, sokkal inkább a gyűlölet fokozódott bennük Jézus iránt. Mi sem mehetünk el szó nélkül a bűn mellett, de nem tudtatjuk, hogy az ellenünk vétő az alázatos, vagy a kevés bűnösök közé tartozik. Esélyt kell adnunk a másiknak. Bűnét beláthatja és változtathat, pedig hányszor nem szólunk annak, aki miatt vélt vagy valós sérelmeink vannak. Vagy esetleg mindenki másnak elmondjuk fájdalmunk, csak pont annak nem, akinek kell. Elképzelhető, hogy szándékában sem állt bántani bennünket, talán csak nem számolt azzal, hogy milyen lelki hatást vált ki belőlünk. Mennyien éreznek évekig fájó sebeket ilyen félreértések miatt. Jézus mindkét félnek gyógyulást kínál. Sokkal inkább azzal, hogy egyetlen tisztázó beszélgetéssel megoldható volna meg annyi ellentét. Legtöbbször azonban nem ilyen könnyű a dolgunk. Van, hogy hiába tartunk tükröt a másik elé, nem akar szembenézni vele. Kemény szívre és hideg fejre ismerünk benne. Erre is ad Jézus tanítást. Nézz úgy, mintha vámos vagy pogány volna. Vagyis ne foglalkozz vele, nincs közösséged vele. Bízz a gondviselésre, majd a sorsa, az Isten útjai fogják megérlelni rá, hogy ráébredjen bűnjei súlyára, és megtapasztalja annak következményeit. Mert ahogy minden jó, úgy minden rossz is odatér vissza, ahonnét kiindult, mindenki saját tettei gyümölcsét aratja le. Milyen könnyen tudunk azonosulni a vétlenfél lelki állapotával. Mindannyian elszenvedtük már, de vajon mindig is vétlenfél voltunk? Ráismerünk-e magunkban a vétkes oldalra is, amikor minket akarnak jobb belátásra bírni, megbánásra ösztönözni? Kétféle módon védekezhetünk a bűn súlya és a változás nagy küzdelme ellen. Az egyik, amikor homokba dugjuk a fejünket, a másik, amikor mindenféle fedőelméleteket gyártunk lelkiismeretünk ellen, bűneink igazolására. Ilyenkor még fájdalmasabb a szembesülés, mert amitől félünk, azzal nem maradhatunk együtt. Attól szabadulnunk kell, ez pedig a bűnbánat és a Jónás útja. Igazán akkor fogjuk meglátni a magunk cselekedeteit, ha Jézusi aranyszabály szerint rendezzük be életünket, kérjük az Urat, segítsen kegyelmével minket, hogy az ő útmutatása szerint a szeretet nyelvén rendezzük konfliktusainkat. Egészségmagazin című rovatunkban egy archív felvételünket láthatják, azonban a téma napjainkban is aktuális. Dr. Sólyam Artúr tüdőgyógyásszal beszélgettünk a dohányzás emberi szervezetre gyakorolt negatív hatásairól.
Magyarországon a dohányzás, mint népegészségügyi probléma, rendkívül széles rétegeket érint. Bizonyos felmérések szerint a magyar lakosságnak kb. 40-50% a dohányos. Ebben benne vannak a serdülők, tinédzserek és a felnőtt lakosság is. Ez Európában egy vezető helyet foglalunk el dohányzás tekintetében. A legutóbbi vizsgálatok azt mutatják, hogy egyre nagyobb számban gyarapszik a serdülő és tinédzserkorú gyerekeknek a dohányzási rátája. Ez egész pontosan azt jelenti, hogy a 14-18 éves korosztály gyerekei között a 3/4 részük már kipróbálta a dohányzást legalább egyszer életében, és azok között, akik kipróbálták a dohányzást, körülbelül 1/3 rendszeres dohányossá válik. És még egy meglepő adat, hogy a 11 évesek körében 20%-os a dohányzás, egy 2006-ban készült felmérés szerint, ami szerintem egy rettenetesen megdöbbentő adat. A dohányzás, mint népegészségügyi probléma, nagyon sok betegségnek az alappillére, ha úgy tetszik. Krónikus légzőszervi betegségek, szív- és érrendszeri betegségeknek a kiváltó okozója, illetve hát, hogy egy nagyon szörnyű megbetegedést is említsünk, ugye hát a tumoros, vagyis a daganatos megbetegedéseknek is a kialakulásáért nagyban felelőssé tehető a dohányzás. Magyarországon vezető szerepet töltünk be, nem csak a felnőttkori, hanem a fiatalkorok, tehát a tinédzser és serdülőkorok dohányzási incidenciájában, tehát százalékos arányában. Önmaga a dohányzás egy szenvedélybetegségnek tekinthető. Nagyon egyszerűen és nagyon könnyen rá lehet szokni a dohányzásra. Még érdekes, hogy például az első cigaretta elszívásánál egy rendkívül kellemetlen, sok mellékhatással járó érzet, hányinger, fejfájás, szédülés jelentkezik. Ez egy nagyon gyorsan múló dolog, és a későbbiek során pont az ellenkezője, egy euférikus érzés, egy felszabadult érzés alakul ki a dohányzás során. A mai fiatalok lényegében, illetve hát legfőképpen azért szoknak rá a dohányzásra, mert korosztályukban, a baráti társaságukban ez egy úgymond siknek számít, hogyha valaki dohányzik, ezzel úgymond egyenlővé teszi, vagy valamelyest fölé helyezi a többi közé a saját önmagát, és úgymond a többiek felnőttként tekintenek rá, mert hát lássátok, én dohányzom. Ennek persze megvannak a nagyon súlyos veszélyei, mert a dohányzás, mint az előbb említettem, rászokást, hozzászokást alakít ki, amiből aztán már nagyon nehéz kijönni. A dohányzás, ugye elsősorban a dohányzással kapcsolatban a nikotinról beszélünk. A nikotin egy hatóanyag, ami nagyon könnyen bejut az agyba. Ott egy dopamin nevű anyagot szabadít fel, amit másképpen még örömhormonnak is nevezünk. Tehát ez a dopaminnak a felszabadulása egy kellemes, euférikus, ellazuló érzést kelt, és egy idő után a szervezetünk egyszerűen kéri, vagy követeli inkább, hogy ez a megfelelő mennyiségű örömfelszabadító anyag ez bekerüljön a szervezetünkbe. Ezért van az, hogy eleinte keveset dohányoznak az éppen rászokni vágyók, vagy rászokni akarók, aztán ez a mennyiség fokozatosan növekszik, ugyanis a dohányzással bejutó nikotin kb. 2 óra alatt lebomlik a szervezetben, tehát az újabb adag beviteléhez újból rá kell gyújtani a dohányzónak, hogy a megfelelő mennyiségű nikotin bejusson a szervezetébe. A fiatalok nem tudják még fölmérni ennek a kockázatát, hogy azzal, hogy ők most egy baráti társaságban, egy buliban, ezzel lehet, hogy úgy gondolják, hogy ők többek, mint a többiek, ha dohányoznak, de hát ennek rendkívül súlyos veszélyei vannak a hátralévő életüket nézve.
A dohányzás olyan súlyos légzőszervi és szív- és érrendszeri megbetegedéseknek a kiváltó oka, amelyek a későbbiek során halálhoz vezetnek. Dohányzás során elsősorban az idült hőrkurutról, tüdőtágulatról beszélünk, tüdőgyógyászati szempontból, illetve magasabb a rizikója a dohányosok körében a szív- és érrendszeri megbetegedéseknek, a szívinfarktusoknak a kialakulásának is. Egy szintén nem olyan régen végzett, körülbelül 2-3 évvel ezelőtt végzett tanulmány azt mondja, hogy azok, akik dohányosok, azoknak körülbelül 8-10-szer nagyobb az esélyük, hogy az életük során valamikor, és ezt az időpontot nem tudjuk, hogy mikor valamilyen rossz indulatú daganatos megbetegedés fog kialakulni, akár tüdőrák, akár gégerák. Tehát a dohányosok körében rendkívül magas, kb. 8-10-szeres a rizikója bizonyos daganatos megbetegedések kialakulásának, tüdődaganat, hörgődaganat, gégedaganat. Ezek a rossz indulatú folyamatok, ezek nagyon nehezen gyógyíthatóak. Az esetek nagy százalékában sajnos rövid időn belül halálhoz vezetnek. Csak nagyon korai stádiumban felfedezett és diagnosztizált daganatok esetében beszélhetünk 5 éves vagy talán annál hosszabb túlélésről, de minden egyéb esetben sajnos a megbetegedés halálhoz vezet. A dohányosok mellett, és sajnos azt kell mondani, hogy azok, akik nem dohányoznak, de közvetlen kapcsolatban vannak a dohányzókkal, őket úgy hívjuk, hogy passzív dohányosok, sajnos ők is ugyanolyan veszélynek vannak kitéve, mint az aktív dohányosok. Tehát bár ők nem cigarettáznak, de a nikotin így is bejut a szervezetükbe, a dohányosok által kifújt füstöt belélegezve tulajdonképpen ugyanannyi mennyiségű nikotin jut a szervezetükbe, mintha dohányoznának, és a betegségek tekintetében ugyanolyan veszélyeknek vannak kitéve, mint a nem dohányzók. Tehát, hogyha elmegyünk egy szórakozó helyre, és mondjuk nem vagyunk dohányosok, és nem is gyújtunk rá, de a szórakozó helyen dohányosok vannak, és a szórakozó hely, ami egyébként is egy zárt helyiség, füstös, tulajdonképpen az egyenlő azzal, mintha folyamatosan dohányoztunk volna az alatt, míg az adott szórakozó helyen tartózkodtunk, és ugyanazok a veszélyek minket is fenyegetnek, mint a dohányzókat. Vannak leszoktatási programjaink, vannak szakemberek, elsősorban tüdőgyógyászok, akik tanácsokkal igyekszenek segíteni abban, hogy akinél megvan a kellő elhatározás, az próbálja meg visszafordítani ezt a nagyon nehezen visszafordítható folyamatot. A szakrendelésünkön belül is működik dohányzás leszoktatási tanácsadás. Itt a megjelent fiatalokat, de nem csak fiatalokat, hanem felnőtteket is, aki érez magában annyi elhivatottságot, hogy megpróbálja túltenni magát ezen a káros szenvedélyen, azoknak mind tanáccsal, mind pedig amennyiben szükséges, akkor gyógyszeres segítséggel is hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy leszokjanak a dohányzásról. Mint említettem, vannak gyógyszerek különböző formában, különböző beviteli formában, amelyek segítik, és hangsúlyozom, csak segítik a dohányzásról való leszokást, de ezek a készítmények csak akkor működnek, ha van egy elhatározás, és még egy nagyon-nagyon erős elhatározás. Elhatározás nélkül sajnos nem működik a dolog, tehát életszerű példákat lehetne sorolni, hogy javasoltunk mindenféle dolgot, de hogyha nem sikerült rászánnunk magunkat arra, hogy abba hagyjuk a dohányzást, akkor sajnos gyógyszerekkel sem sikerült leszokni az élvezőnek. Valóban így van, hogy a dohányosoknak egy része, kb. 30-40%-a élete során legalább egyszer leszokott a dohányzásról, de csak ideiglenesen. Tehát az ideiglenes azt jelenti, hogy maximum egy kb. Fél évre. Aztán utána megint vissza kellett fordulni a cigarettához,
ismételten visszaszokott rá. Tehát egyszerűen nem tudta a dohányzás, a nikotin bevétel utáni vágyat annyira leküzdeni, hogy teljesen leszokjon a dohányzásról. Van, aki már többször megpróbálta, teljesen sikertelenül. Erre is van egy felmérés, ami azt mutatja, hogy az összes dohányos figyelembevételével leszokni a dohányzásról szilárd elhatározás mellett a dohányosoknak kb. 8-10%-a tud jelen pillanatban. Persze ezen a számon próbálunk segíteni olyan formában, hogy, mint mondtam, próbálunk tanácssal, ha kell, akkor meggyőzéssel is ráhatni a dohányosokra, próbálják meg abba hagyni, és maximálisan próbálunk nekik segíteni ebben. Sajnos azoknál, akiknél nem sikerül, azoknál aztán azt látjuk, hogy kialakulnak azok a betegségek, amelyeket kicsit korábban már említettem. Az osztályunkon évente körülbelül 500-600 olyan beteg fordul meg, aki súlyos idült őrkorútos megbetegedésben szenved, illetve évente körülbelül 100-200 azoknak a betegeknek a száma, akik tüdőtumorosak, vagyis rosszindulatú tüdődaganatban szenvednek. Tapasztalataink azt mutatják, hogy az idült krónikus hőrkorútos betegek életkilátásai sajnos rohamosan csökkennek. Ez a betegség ugyanis visszafordíthatatlan. A betegség folyamatosan évről évre egy rosszabb és rosszabb állapotot generál. Gyógyszeresen valamelyest lassítható ez a folyamat, de általában a betegeink a 70-72 évet már nem szokták megélni, tehát még viszonylag, európai viszonylatban nagyon fiatalon elhaláloznak a betegség előre haladta miatt. A daganatos betegek sajnos egy egészen más kategória, náluk nagyon ritka az 5 éves túlélési idő. Leggyakrabban, és sajnos ez a leggyakrabban ez 90%-ot jelent, a betegek egy éven belül, a felfedezést követően, a tüdődaganat felfedezését követően egy éven belül elhaláloznak. Mindenkinek csak azt tudom tanácsolni, nem csak mint gyakorló orvosként, hanem talán egy kicsit barátként is, hogy ha csak egy mód van rá, ne szokjon rá a dohányzásra, ugyanis hosszabb távon biztos, hogy sokkal-sokkal többet fog nyerni, mint azok a rövid távú sikerélmények, amelyek miatt most esetlegesen talán úgy gondolja, hogy föltekintenek rá azzal, hogy most ő dohányos. Ezt most értem elsősorban a gyerekekre, a serdülőkre, a tinédzserekre. Azok, akik nem fognak rászokni a dohányzásra, hát talán biztassa őket egyrészt az, hogy sokkal-sokkal hosszabb életűek lesznek, sokkal-sokkal egészségesebbek lesznek természetesen, és ha más, talán a mai fiatalokat anyagi szempontból lehet legjobban megfogni, hát gondoljanak arra, hogy egy dohányos évente körülbelül 300-400 ezer forintnyi összeget költ cigarettára. Tehát ennyi pénzt fognak életük során évente megtakarítani csak a dohányzással. Ha 5 évig nem fognak dohányozni, már egy használt autót is vehetnek akár ebből, és ezzel semmit nem kell csinálni, csak nem kell kidobálniuk a pénzt. Ehhez mondom még egyszer azt kell, hogy ne szokjanak rá a dohányzásra, és ez egyébként nagyon egyszerű dolog, nem kell az első alkalommal rágyújtani. Mert amikor már rágyújtottak, akkor utána már lavinaszerűen megindul a folyamat, és akár visszafordíthatatlanná is válik. És akkor ennek a következménye az lesz, hogy lehet, hogy egy kórházi ágyon fogják végezni, és évente többször kell ezt a kórházba visszajárniuk. Nem lesz normális családi életük, nem lesz egzisztenciájuk, nem lesz senkiük és semmiük, mert gyakorló orvosként sajnos azt látjuk, azt tapasztaljuk,
hogy ezek a betegeink elvesztik ezeket a dolgokat, amelyek fontosak, amelyek értékek az életben, de már nem tudják visszafordítani, mert már nincs rá mód és lehetőség, mert a dohányzás okozta betegségek már egy olyan visszafordíthatatlan állapotot okoznak, amelyekkel már mi sem tudunk a jelenlegi korszerű diagnosztikus és gyógyászeszközök ellenére sem segíteni rajtuk. És bármi nemű akaratunk ellenére ő számukra már nem tudjuk megjobbítani, szebbé tenni az életet. Hát, hogy ezt kikerüljétek, és nem csak a fiatalok, ez talán még a középkorosztály számára is egy megfontolást igényelhet, hogy van még ebből visszaút, tehát nem kell feladni. Mindig az a legnagyobb ember, aki valamit le tud győzni, aki valamin túl tudja magát tenni, az mindig a legerősebb. Lehet, hogy ezt így most nehéz megérteni, illetve nehéz ezt elképzelni, és aki még nem érzi azt, hogy beteg, és még fiatal, és szeretné élvezni az életet, azok számára ez még lehet egy kicsit értelmetlen, de ha egy kicsit körbenéz a környezetében, lehet, hogy a saját rokonságában, akkor lehet, hogy tapasztalta, lehet, hogy látta már, hogy ténylegesen, csak ebben még nem gondolt bele, hogy az az ismerősöm, barátom, szomszédom, vagy netalántán családtagom, aki dohányzott, azzal mi történt és mi volt, mert biztosan van mindenkinek a környezetében ilyen, aki egy ilyen visszafordíthatatlan helyzetbe került, aminek akár egy tragédia, egy halál lett a következménye, és ők is ugyanerre a sorsra juthatnak sajnos. És amit mondják, a betegség, illetve a halál sem válogat, soha nem tudjuk, hogy ki lesz az, akit a káros szenvedélyünk okozta nagyon-nagyon kínkeserves és szenvedést okozó betegségek majd meg fognak támadni, és el fognak érni, és lehet, hogy éppen az, aki most nézi ezt a felvételt. Úgyhogy én mindenkit csak arra tudok biztatni, ha lehet, akkor nem szabad kipróbálni, nem kell kipróbálni, mert nagy valaki csak akkor lesz, ha mondom, az életben, nem azt fogja csinálni, amit mások, hanem ő különbözni fog, és azzal fog különbözni, hogy ő nem dohányos. Műsorunk végéhez értünk, köszönjük megtisztelő figyelmüket, reméljük, a következő adás alkalmával is találkozunk. Viszontlátásra! Műsorunk támogatói voltak Bársony Vendéglő és az Univerzál Kft.